Sapka nélkül nincs lejelzés. Sapka. De a sapka is benne lesz a Gyere, sóban. boldog karácsony. De rutinosabb. Bontja. Tad ide. A rutin. Gözébe. Hát az első. Igen? Amit bont. Eddig ő se bontotta ki, vagy? Hát az első karácsony. Aha. Hát akkor ügyes. De milyen finoman, meg nem sérül a csomagtartalma. Nagyon. Hát nézd már, megvan. Na, Gerda. Tessék, fogjad. Na, fogjad. Gerda. Fogjad. Nem tetszik a tatu. Gerda, tessék. Kicsit többet reméltél. Na, fogjad. Kéred. Egymás inverzei. A morgó nem nyitotta, és rákcsálja, te kinyitottad, és ezzel végez. De várj, most jó, mert a morgó rázizzent arra. Jó, Gerda. De jó nagy farka van, lehet mit tépni, mi? Gerda, nem kéred? Tessék. Úgy bizony. Eldugod? Ennyi. Szerintem ennél több.